Híradóban sok témában említjük meg a híres újhelyieket. Történelmi nagyjaink mellett újhelyi diákok, híres és tehetséges emberek is sokszor bemutatkoznak. Arra, hogy a rockzene területén is vannak tehetségek, Filip Gyula Tapsi hívta fel a figyelmünket. Az ismert dekoratőr, grafikus, nagy zene rajongó, a rockzene kedvelője. Így egy hétvégére összehívta az újhelyi könnyűzenei élet szereplőit, azokat, akik máig zenélnek, és azokat is, akik csak ezen hétvége miatt szólaltatták meg újra hangszereiket. Nagyon-nagyon sok zenész van, akiről először nem is tudtam, hogy zenél, aztán ugye nézem a tévét, és akkor szól a párom, hogy na, az is újhelyi zenész, aki ott áll a színpadon, aztán elmegyünk egy koncertre mondjuk Pesten, és akkor na de hát ő is egy újhelyi zenész. A Szigeten van egy fellépő zenekar, és ott is egy újhelyi zenészbe botlok, tehát ez fantasztikus. Az újhelyi zenészek kétnapos rock találkozóján a városban egykor működő különböző könnyűzenei csapatok léptek színpadra. Inox, D-műszak, B-projekt, Székely György, Doping, 35-es zenekar tagjai sok formációban együtt és külön-külön is megállták a helyüket a zenei életben. Voltak közülük, akik országos sikereket is megértek, mint például az Angels zenekar, akik a Tokaji Rocktábort is megnyerték még 1993-ban. A csapat az országos zenei listákat is vezette. Gitárosuk Magasvári Viktor ezzel a zenekarral lett ismert, gitáros zenei pályán maradt, máig a Beatrice-nél zenél. Magyar Rádióban mi 6 hónapig vezettük a Lány című dalunkkal a Petőfi Rádióban a több slágerlistát is. És az egyiket, amit a Szigeti Feri szerkesztett, ez mindig ilyen romantikus dalokkal, én írtam a dalokat, az összeset. És egyszer írtam egyet, ami úgy kezdődik, hogy Vetkőz Baby. És csak nem hallgatták meg, hanem csak úgy lejátszották. Lement a szám, persze abban vannak olyan részek is, hogy két férfi és egy nő. Ilyen szexuális utalások. És mondta utána Szigeti Feri, ez is jó dal a Viktortól, de ezt ha meghallgattuk volna, lehet, hogy nem játszottuk volna le. A rockzene egy életérzés, a 90-es évekhez képest talán kisebb rajongótáborral, de annál lelkesebb követőkkel. Így van ez Sátoralja új helyen is. A rockzenét játszók talán kevesebb közönséget vonzanak, de a közelükben mindig jó a hangulat, mondják az új helyi fiúk. Zenélni hangszerrel is lehet, kultúrát hangosan is lehet közvetíteni, és már pedig ez a kultúrának egy olyan szintje, amit sokan nem tudnak, a rockzene az egyetlen olyan, ami rokona a magyar népdalnak. A kétnapos találkozó szervezője más terveket is dédelget. Szeretné megírni az újhelyi könnyűzene történetét, mert ahogy mondja, ahogyan más területen, itt is vannak legendák, akik megérdemlik, hogy megismerje őket az utókor.